táncoktatás alapjaival, és a Testkultúra Egyesület segítségével színesítik a tánctudásukat. Nevük a Billy Bunch, amely készült el, a csoport vezetői Rajna Beatrix és Barati Péter. Fogadják őket szeretettel! Kisebb
Köszönjük szépen az ügyes táncosoknak, bízunk benne, hogy az arany, ezüst és bronz díjak közül valamelyiket elérik. Köszönjük szépen, nagyon ügyesek voltatok. Ügyesek voltak. Ugye? Jó. Jó. Menj, na.